Nagyon sok minden nagyon jó, hogyha a tudatalatból tudatosodik. Tehát az ember egyszer csak tudatosan éli az életét, és akár azt mondja, hogy be akarom vonzani magamnak azokat a dolgokat, amiket szeretnék. Köszöntelek benneteket, to Special One Training. Én nevem Carlos. Tehát ha depresszióba tudunk esni, és depresszióban tudjuk élni az életünket, akkor egyszer csak látni kell, hogy ez az erő, ami ezt működteti, ezt lehet csinálni pozitívan is. 3 éven betelt, hogy rájöjjek, hogy hasonló dolgokat kell kitűznöm ahhoz napról napra, hogy motivált legyek, hogy legyen valami cél, ami lebeg a szemem előtt, amit el kell, hogy érjek, és hogy tegyek napról napra valamit azért, hogy bevonzam ezeket a célokat. Our thoughts have a huge impact in our physiology. Tulajdonképpen nem is a technika maga az, ami nagyon fontos az ő előadásában, hanem az életfelfogás. Tehát amit ő ugye kommunikált felénk, nagyon sokan azt gondolják, hogy hú, ezt már tudjuk, mert hogy valóban ugye én olvastam a Secret című könyvet, és ugye abban is az ember, hogyha beleolvas, azt gondolja, hogy hát ez mindent tud róla, miközben nem csináljuk. The debriefing. What is a debriefing? Is about answering 3 questions. What have we done? Why have we done it? And how are we going to apply the information that we have done today into our business, into our work? Nekem azt tetszett, ahogy tényleg így megérintette az embereket, tehát teljesen magát adta. És én azt gondolom, hogy ha az emberek folyamatosan olvassák, vagy tényleg hallgatják őt, akkor szerintem sok mindenre oda lehet figyelni, és nem csak a külsőségek, amik fontosak, hanem az emberi belső értékek, és az egész emberi lény, ami fontos. Ugye ez adja magát a külsőt is. Copy who's doing right and apply to yourself. Objective, action, flexibility, and copy who's doing right. Nekem az is tetszett például, hogy az ember nem relaxál, én soha nem szoktam, hogy az ember feküdjön le, lefekvés előtt, tényleg gondoljon valami pozitívra, ez tényleg fontos. Meg azt, hogy szerintem mindenkiben van valami kreatív dolog, tehát olyan, ami akár olvasás, akár könyv, akár tánc, zene, és ez fontos szerintem továbbvinni. Tehát igenis kell a külsőség, hogy jól nézzen ki az ember, de szerintem nagyon fontos, hogy a belső értékünkkel tisztában legyünk, és szerintem ő sok mindent átadott a közönségnek. A legérdekesebb pillanata a legutolsó momentum volt, amikor úgymond elhallgatott, és így ránézett egy pár emberre, tehát ez egy olyan sok hatás volt. Én úgy éreztem, hogy akkor nagyon úgy belelátott mindenkinek a lelkébe, tehát nekem ez nagyon-nagyon tetszett, tehát szuper jó előadás volt.